várjuk, hogy a mieinknek ez a sora majd ügyesen játszik, és akár helyzetekig is eljut. Somogyi az, aki kapura húzza a korongot, de azért ne felejtsük el, hogy a vendégek kapujában két kiváló kapus közül most éppen... Hoppá! Ott van Tőke, de Szalma a gólszerző! Villágyorsan sikerül kihasználni az ember előnyt, és itt van 17 másodperc telt el mindösszesen az ember előnyünkből, és Szalma Zsolt góljával vezet a Dunajvárosi Acél BK gárdája. Ismét ott volt egy ütő, Streng ütője. Múltkor is nagyon jól védekezett Streng. A gyorsaságát használja ki. Zsági Dulin! Nincs szerencsénk! Az első lövés még lejött a Lérántról, a második lövést azonban már nem láthatta az újvárosi kapus, és így megvan az egyenlítés. Miközben nincsen kiállítás, a játékvezető azt mutatja, hogy nem volt semmi. Szóval a nyitott pályán is ez volt, hogy ki kellett jönnünk már jóval hamarabb, miközben egy... megint a kipattanó korong! És ott a túloldalon ugye nem volt meg a kiállítás, és ezen az oldalon egy kipattanó korongot sikerül Rokai Boldizsának betenni a kapunkba. Ezzel vezet a Korona Brassó 2-1-re. Most jó a csel. Szillámpá nem tudja beverekedni magát. De nagyon volt a korongszerzés. Elomá! Elomá! Gól! Somogyi mekkora gólpaszt adott! Hát bizonyára örül a túloldalon a mérkőzés hallgató édesapa is. Somogyi Balázs az asszisztos. És a gólszerző Elomá 2-2. Varga. Bors. Nincs rajta senki. Nem már! Blackwater. Egyszerűen elvédekeztük magunkat. Itt maradt az üres ember, Bors. És utána nem tudtuk rendezni a sorunkat. Blackwater pedig egy kipattanó korongot becsúsztat a kapuba. Ismét ott az előny a vendégeknél, a 3-2. Eloma. Moore megy le a sarokba a korongért. Ami most már így a vendégeké. 1-2-3 a 3 ellen. Rokai, üres a kapunk. És Rokai be is lövi az üres kaput. Menet közben ugye lement a kapusunk. Rokai pedig így eltönti a meccset. 4-2-re nyer a Korona Brassó. Megérdemelt sikert aratnak a vendégek. És a Fehérvár elleni fiaskót így kijavította Dave McKean gárdája. Gratulálunk természetesen nekik, és a mieinknek is, hiszen ebből lehet építkezni, amit ma láttunk.